I'm blue, I've been deed, I've been died, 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 I've been deed, I've been died. I'm blue, I've been deed, I've been died, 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 I've been deed, I've been died. Uram? Hm? Olyan furcsa, hogy ilyen kevesen vagyunk ezen a gépen. Hát nem, tudod, Magyarország az olyan ilyen nagyon kicsi ország, és oda nem Igen? megy senki. Vagy hív valaki, igen? Igen, pontosan itt ül mellettem. Segítsen nekem ő. Oké, megakadályozunk. Gyere kicsi, gyere. Nem akarom, hogy hallja az a pilóta, az a halandó. Figyelj, most hívott az amerikai elnök, és azt mondta, hogy akadályozzuk meg, hogy Magyarország letámadja Amerikát. Igen? És ezt kell majd berakni a rakétájukba. Ez mi az Isten? Majd elmagyarázom útközben, add vissza. De amúgy nem furcsa, hogy ez nem Magyarország, hanem valami más. Mert mi van? Két én nem látok semmit. Mindegy, kérdezzük meg a... Kérdezd meg te, én félek tőle. Jó van. Elnézést, pilóta úr. Ó, megyek, csak beállítom a robotpilótát. Tessék. Nem lehetséges, hogy rossz gépre szálltunk fel? Mármint úgy értem, hogy én szerintem nem így néz ki, mint Magyarország, vagy igen? Hogy képzeli, hogy ez nem Magyarország? Tehetek én arról, hogy ennyien mennek Magyarországra? Hát- De hát... Nincs hát, ez Magyarországra megy és ki. Hát... Ó, jó van. Jó. Na, megyek vissza, vezetem Ó. tovább, mert nem bírja sokáig a robotpilóta. Hát ez érdekes volt. Az. Hát mindegy, hát lehet, Hát. hogy... Lehet, hogy ez Magyarország. Végül is, Hát most mit számít ez? mit számít ez? 3, 2, 1. Mi ez? Úristen! Mi ez? Fussunk! Fussunk, gyere, gyere! gyere! Menjünk ki! Menjünk ki! Gyere már, nézd már, mit találtunk! Ez de... Dick! Hát ez mi? Nézd már, milyen szép festmény. De még erre is volt ideje a csávónak. Ez ki csinálhatta? Nem tudom. Itt egy chest. Aj, van benne egy napló. Olvashatom? Hát... nem is tudom. Na, olvasom. Napló. Június 1. Ne, el fognak kapni. Megtaláltak. Sietnem kell a bújóhelyemre. ... Június 5. Elérkeztem a bújóhelyemre, de nem vagyok biztonságban. Vissza akarom a könyvemet rakni, hogy aki ide tér, meg tudjon menteni. Aki ezt olvassa, biztos tudja, merre kell keresni engem. Hú. Hát ez... Hát... én nem tudom, vagy hogy hova... itt van egy... Nézd, van itt egy alvilági kvarc, azt viszem én akkor. Meg mit vigyünk? Van Én itt viszek egy... páncél. Én kaját hozok, meg egy kar. Vigyük el a páncélt is, nem fog megharagudni, nem? Na, végül is. Vagy nézd, milyen szexi vagyok. Fó. Nagyon bedő vagy. Van benne egy CD, ha jól láttam. Na, hallgassuk. Na, tűnjünk el Jó. innen. Ja, ki is veszem. De Gyorsan. hogy kell tovább menni? Nem tudom. Valami titkos kar van itt, vagy... Gyere már. Nézd már, beugrottam ide is. Dick, ez mi? Ez ki is Aha. vágta lyukakat. Ki is vágta? Na mindegy, menjünk, gyere. Ravasz csávó volt. Hát az volt nagyon. Hát itt... Dzsungel? Dzsungel? Hát menj már előre, mert... Ó, itt a zöld ijász. Zöld ijász.
Az egy jó Esik az eső, én nem akarok kimenni. Esik mindegy, az menjünk. eső. Gyere akkor, gyere ide. Várjuk meg, még eláll. Oké. Gyere. Hát Elállt. elállt. Elállt az eső. Hát akkor Ez mehetünk nincs tovább. Követni kéne ezt a világító hülyeséget? Hát van belőle több is, szerintem igen. Aha. Ez útvonal. Vigyázz, ott van valami íjas ember, akinek Júj, az egy tökfej. tök fej. Hát, tökfej. Gyere, nézzük már meg nézd már, nézd, várj, óvatosan, mert észre fog venni. Nézd meg te is. Innen. Én óva. Ja, várjál már. Ez ott egy- észre fog venni. Vagy, mer? De én a hátulról leverem, jó? Hát, jó. Hú, várjál már. Fú, de meleg van itt. Én Isten. leveszem a... Csak én így leszek. Fú, de meleg van. Ó, egy kis víz, ó. Nézd már, ott van valami. Ja. Ah, Vagy, Soma! Ott az őr, te hülye. melyik? Vagy gyere már le, gyere, ott van! Ja. Hú, ez melyik helyzet volt? Én meg hülye vagyok. Vagy én leszedem, várj. Én szedem. Én szedem. Na jó, szedletem. Halkan. Csak megfogom. Ez az! Elszedem a fegyverét. Szereztem egy... Kezd kies lenni. Meg leestem. Na, Vagy, akkor menjünk be ide. Mert... hát nézd már, ott... Vagy, ne menj le. Nézd, ott egy halotti fej, nézd. Jöjj. Megyek előre, mert nekem kardom van. Ó, de jó neked is. Hát itt egy... ez valamilyen... Fejek. Nem tudom. Ó! Zombi! Anyádat! Várjál, nézzünk szét. Ne menjünk rá erre, nézd. Nézd, fejek. Nem furcsa. Hát, ennél furcsán már nem is lehet. Itt van Nézzük ilyen, meg, nem mi van a tudom. ládában. Hát, Ó, a világi Epsz. csillag, most gyémántok. Hát viszek egy tejet, meg viszek 2 gyémántot. Meg elviszem a lábásvödört. Majd van itt való crafti... mindegy. Nem kell le van- nekem gyémántkart. Le van Inkább lakató. eladom jobb pénzért. Ja, igen. Na menjünk, gyere. Hát amúgy merre is kéne menni? Nem tudom. Hát azt mondta, hogy tudjuk, hogy merre... Gyere, bukle, nézd. Gyere, nézd. Ott van valami építmény. Milyen építmény? Ami homokkő, a jól tudok. Nézd, ott fent. De az már tisztára le van szakadva. Ott Hát mi lehet, lett? hogy a mesterlövészek. Ja, mesterlövészek. És pont Vaj- minket várjál. célozzának be. Várjál, nekem van íjam, de nem tudom, nincs. Nekem van íjam és van hozzá lőszerem is. Ja, jó, várjál. Menjünk a vizen keresztül. Ez nem egy rossz ötlet. Elbújok a cukornád mögé. Én is. Menjünk a kaktuszhoz. Go! Oké, itt vagyunk. Ezután Ezután nem tudom, mi lesz. van egy ötlet. Ez mi volt? Van egy Megszoktam ötletem. magamat a kaktusszal. Te mész balra, én meg jobbra. Gyere. Oké. Mindjárt bent vagyok. Én is. Nem tudok beugrani. Valami el. Itt nincs Ez senki. Itt nincs senki. De itt egy chest. Megint az. Keressetek a nagy hegységben. És hol van ennek itt ilyen... Várj, megtaláltam, nézd, az nagy hegység ott neked, ott szembe. Nagy hegység. Nézd, figyelj, nézd, megint van ilyen... Gyere le!
Ilyes. Nézd, itt van megint ilyen világító. Menjünk. Várj már egy picit. Kicsit elfáradtam. Pihenj. Én leveszem a... Sapkámat én leveszem, mert elegem. Melyik? Ebbe szebb, ez a ruha szebb, vagy ez? Ez szebb. Mindegy. Na jó van, eleget pihentem már, úgyhogy menjünk. Na, kövessük ezt a nem tudom mit. Ne fussunk be. Ezt az érdekes Gyere, nézd, ott van valami a távolba. Olyan őrféle Várjál, torony. megnézem az íjöztöneimmel. Az egy torony. Menjünk. És őrt is látok rajta. Úgyhogy Menjünk óvatosan óvatosan. kell oda menni. Igen, rendesen látszik, hogy ott kikandikál az emberke. Nem rossz ötlet, hogy ide még- megyünk. Gyere, nézd. Nézzél már még messze, ott még ugye van 2 őr ott messze. Ahol ott még látok egy őrtornyot, viszont 2-t nem tudom mit látsz te. Hát mindegy, de én valahogy úgy ugrálok a hegyen, hogy ne lásson meg. És milyen fegyvere van? Egy íja valószínűleg. Nem látom. Addig fölmegyek ide a hegységbe. Biztos, hogy jó ötlet? Segíts! Eltört a lábam, segíts! Jaj, te gyerek! Ott Gyere! egy... Az ott Ott... mi? Segítsek? Léci, fedez, ott van valaki. Hé, ki vagy te? Ki vagy te? Hé, Hé! És Ki az? vagytok? Hát én vagyok a spanyol herceg. Ő meg az angol lord. igen. Igen, és miért jöttetek ide? Ez én Hát, vagyok angol. Mert ő kitörte a lábát, segíts rajta, Igen, különben és lelőlek. azért- Igen. Na jöjjön, feküdjön le. De semmi trükk, így van nálam. Hát azért jöttünk, mert a spanyol, vagy a amerikai... Megköszönöm. Köszönöm. Hát ne mondd el neki, ne mondd el neki. Hát de szerintem ő az az ember, tudod? Kicsoda. Hát akiről olvastunk a tessék megnézni, ez az önnaplója. Ezt találtuk 2 chestbe. Ez az én naplóm. Hogy került oda? Hát volt az a kis barlang, ott találtuk az elsőt, a másodikat meg itt fent a Jaj, között. tényleg az öreg eszem, ott hagytam őket. Hát és tetszik tudni erre a magyarországi rakétákról? Hát, nem tudok. Semmit? Semmit. Vagy láttam itt valami furcsát errefelé, mikor kimentem fát vágni, jöjjenek csak velem? Én nem tudom, várjál. Te maradj ott, én megyek vele. Oké. Láttam valami furcsát, ott azt a aranyblokkot. Hogy is hívnak téged? Én Peti vagyok. És tetszik tudni erről a magyar rakétákról, vagy Tudom. ilyesmi? Tudok valamit róluk, de nem tudom hol vannak. És tetszik tudni, hogy mikor támadják Amerikát? Azt nem tudom sajnos. De viszont itt van egy valami mellettünk, egy ilyen... Kutatóállomás, vagy ilyesmi? Aha, valami olyasmi lett, nem mertem oda menni, mert egy az messze van, és féltem, hogy addig, míg odaérek, ellopják a cuccait. Hát, és a cuccokat, ezeket elvihetjük. Elvihetik. Tessék jönni velünk. Tessék hozni a fákját. Én megyek valahogy előre. Nyugodjon pajtás, meg tudod csinálni. Gyerünk. Ezen már jobb. Eszek is, jobban leszek. Addig menjetek előre. Neked van kajád. És hogy fogjuk azt megközelíteni, mert látom, hogy ez már egy őrtorony. Hát, Sőt, 2 is. nem tudom. Először szerintem, hogy látom éjszaka van, aludjunk egyet, és majd holnap megpróbáljuk. Oké, Holnap? gyert.
De itt csak egy ágy van. Jó, elalszunk egy ágyba. Jó van, én alszok a földön. Jó reggelt. Reggel van. Én ma jobban vagyok. Igen? Én meg kialudtam magam. Na, akkor Én menjünk. meg Én nem... nagyon kényelmetlenül adtam, de hát na. Hát én meg megégettem magamat. De mindegy, Hát menjetek. mentél a tűzbe. Menjetek. Peti, vezess minket. Hát jó, jöjjön. Peti, te vagy az erős. De óvatosan, menjél inkább Adjon ilyen. nekem egy nyilat, mert azt nem tudtam. Nem Várjál, én lehet, Mit hogy tudom, láttam a pár. chestbe. köszönöm. Én már Várjál. kiszedtem az összeset, gyere vissza. Ja, kiszedted? Tényleg. De bujkáljatok, mert én nem akarok lebukni. Hé, Peti, Mi? Peti, mit csinálsz? Figyelj, gyere. És Ide gyere. van egy ötletem. Te maradj itt és fedezz minket. Nagyon kicsit gyere csak, oké? Oké. Mi elintézzük. Gyerünk, angol lord. Itt van valamilyen bunki, de be tudunk ide jönni. Ez nem Vagy- buki, hanem valami mélyedés. De nem tudom. Várjál, Aha, látom. Annak emberfeje van. Valami mutáns lehet az, vagy nem tudom. le kéne szedni. Szedjük le. Már én jobb mellé. íjász vagyok. Headshot. Ez az. Peti, te maradj csöndbe! Te maradj ott. Hé, Vagy van gyere- még egy gyere- őrtorony! Van gyere még ide, egy gyere őrtorony. Gyertek ide. Itt van valami nagyon furcsa. Buje, maradj. Várj. Aha, na várj, kiütöm. Elhoztam a vasásódat, ha nem baj. Oké, szerintem menjünk. Ah, Ah, és ez menjünk. kimegy előre. Én megpróbálom. Jó, próbáld, menjél. Hú, Megyek. Menj te előre. Én félek. Ez az! Gyere, nem kell félni, nem sebez olyan. Legalább gyűjtöttem nyilacskákat, ez a jó. Figyelj! Ha, Na, Sikerült. én megyek előre. Gyere vissza! Papa, nem te mész előre. Nekem van csak kardom. várjatok már egy picit. Mia. Egy picit, várjatok. Várjatok már. Szerintem megsérült a lábam. Várjatok Hol? már. Valaki adjon rá egy gyógypuszit. van nálam kötőfonál. Add ide, gyorsan add ide. Megkötöttem Majd én szépen. megkötöm, add ide. Várjál. Oké. Halkan. Menj. Na, halkan, várj. Ez itt mi? Nem tudom, ezek számítógépeknek látszanak. Hát ha ezekben a számítógépekben megvan ez a fájl, ahol elárulják, hogy hol vannak azok a rakéták. Én megyek a mosdóba, tétek a többi. Peti, el tudod azt intézni? Aha, Nekem próbálom, ezen a gépen nincs. Nekem WC-znem kell. Ezen a Energia, gépen sem találom. Ah! Utolsón. energia, ellátó terem. Megtaláltam. Igen? Igen, itt van. Hol? Kivetted? Igen, kivettem. Adj ide. Adtam. Nézzétek már, mit találtam. Ez mi? Kell mennem a mosdóba. Energia ellátó terem, figyelem csak szakember. És ki a szakember? Nem tudom, nézzük meg! Várjál, Ez mi a retek? nézd, ez nem tudom. De elektromos jelet bocsát ki. Ezt hittem a rakétához, tudod? Azt mondja, hogy ez egy energiaellátó terem, szóval ez is lehet az energiaforrásuk. Az lehet. De ez mi a ret? Ez mi? Ez Mindegy, mi? menj. Gyere, menjünk Mindegy. tovább. Itt van egy... Itt az őrterem! Gyere!
Enyém, ezt tétek a másik. Oké? Jó. Óvatosan menjetek. Én elintézem a többit. Itt van! Lőjük le, lőjük. Ez az! Leöljük. A másik még él! A másik még él! Annak nem volt elég! A másik még él! Melyik? Az! Á! De azt Ő már él. hátba csűrtem. Hát de még él! Dehogy él. Szedd le! Segítek, megtámadom. Szedd le a fejét! De nincs ott létra. Ott nincs létra. Nincs ott lét! Nincs. Akkor az nem csak egy bábú akkor? Nem Várjál! tudom. Fá! Ez az! Fel tudtam jönni. Na, és ezután hol van itt a kijárat? Nem tudom. Menjünk Szép vissza. vasrát. Menjünk vissza be a terembe, és akkor majd ott... De Szerintem... ott Betty. hogy jutunk ki? Ja? Várj, meg itt van, Várj, itt nézd! van még az ásód, itt van még az ásód, Igen. ássunk itt ki. Peti! Menj ki onnan! Ez az, kint vagyunk. Oké. Hát a rakéták... Nézd, itt van a koordináta valami máshoz. Menj, erre mutatja. Ott van valami. Ez egy helikopter. Gyorsan menjünk! De le kéne táborozni az estére. Vagy... Hagyjuk Majd a már, még helikopter elérjük van. azt a szar helikoptert. Majd a helikopterben alszunk. A francba elfáradtam teljesen, és már nincs semmilyen ételem, italom. Nekem van. El tudjuk osztani. Itt van valami redstone, vagy ez... Mindegy. Gyertek! Redstone. De sötét van itt. Teszek rakétákat. Csukjuk be! Valaki ért ehhez? Mert Hát akkor... én talán egy kicsit. Na, akkor mi leülünk és alszunk. Jó. Na. Addig oda repülünk. Hát... a lábam. Még szerencsé, hogy a puha homokra estem. Igen, én is. Itt még... Ez még mindig van egy... Ezt te raktad le, Peti? Nem. Hát akkor... De ezek mik ezek a kövek? Hát, de még mindig ez köve... Várjatok, itt van láva. Inkább ide ne menjünk közel, mert meleg van. Menjünk fel. Ah, Hát ha ott mindjárt. vannak a rakéták, mert koordináták azt mutatták. Hát igen, hogy itt, gyere, talán... Még egy ilyen különös kő. Vagy... Igen. És rálépek egy picit, meg is ége. Megtaláltam! Újra! Ez az! Megvannak... Itt csak egy rakéta van. Hát akkor hol van másik? Magyar Itt zászló. a másik! Ott a másik! Hát ezek be- nagyon jól elrejtették, az biztos. Nézzétek, van nálam De 3 várjunk robban. csak. De nekünk csak egy olyan portálunk van, nem? Hát... Van még Ami mellettek. megsemmisíti, nem? Nézd, van egy ilyen, nem tudom, mi gránátom, meg egy ilyen önmegsemmisítő. Vagy ezt rak be, ezeket rak be az egyikbe, én jövök ide. Peti, te addig menekülj. Ebbe belerakom. Oké. És én mit csináljak? Hát, Peti, ne te rak be! Rakja be! Angol lord, mert jobban ért ehhez. Jó van. Te menekülj inkább. Te menekülj. Angolor, gyere ide. Na hol Nem van ez tudom. a szar? Gyere ide le. Angolor. Itt Angol- vagyok lent! Dobja be. Majd befalazom. Ó. Bedobta? Pillanat. Oké, bedobtam. Gyorsan meneküljünk. Ah, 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 segítség! Ah, ah. meneküljetek!
Hát ez... Hát nem tudom. meghalt. Meg, szerintem meg. Abban a robbanás. Biztosan. Ezt a robbanást senki nem élte volna. Szerintem menjünk, vándoroljunk, majd csak valami lesz. Igen.